Szeretetlen testvéreim, Kalotaszag és környékének istenhívő magyarjai, először is a Jóistennek köszönöm meg, hogy eljuthattam ide az önök gyönyörű vidékéről, és esperes úrnak a meghívást, önöknek pedig azt, hogy egy órát életükből, figyelmükből az én mondandómra szentelnek. A teremtő szándékából jövünk e világra. Mindenki, aki ide születik, az az ő akaratából születik ide, akkor, amikor ő dönti el, és hogyha istenvédők vagyunk, akkor az ő szándéka szerint távozunk a földi világból. A két pont között, a születés és a halál között a teremtő felruházott bennünket olyan képességekkel, amik az állatvilágból, a teremtett világból csak egyetlen egy az ember kapott meg. Szabad akaratot kapott, és a teremtő a saját képére és hasonlatosságára teremtette az ember, ami azt jelenti, hogy mi alkotni, teremteni az Isten által megteremtett világot szépíteni tudjuk. Ez volt a teremtő szándéka, amikor ilyen képességekkel ruházott föl bennünket. Az első kérdés az, hogy vajon az isteni küldetésünket az emberek, az emberiség betöltötte. Láthatjuk ezt a romlott világot, és sokan Isten káromolják, hogy megromlott a világ, pedig ő tökéletesen teremtett. Mi emberek rontottuk el, annak kell helyrehozni, aki elrontotta. De akik most itt ülnek, nem az ősökre kell gondolni, mert minden ember egyéni életet kap. Soha nem volt, soha nem lesz gyönyörűség, mert két egyforma ember nincs a földön. A teremtő bölcsességéből egy nő és egy férfi kapcsolatából születik meg az új egyed a csoda, a gyermek. Ha klónozásra gondolnak, a testi sejtjei mindegyike hordozza arra az egy emberre, nőre jellemző, a nyálkahártya, a haj, a csontsejtek, van belőle 300-350 milliárd sejt, ennyiből épül fel az emberi szervezet, és mindegyik sejt tud mindent róluk, ezért lehet klónozni. De végig gondolták el, hogy vannak olyan sejtjeink, amelyek percekig élnek. És az a percig, óráig, egy napig élő sejt is tud mindent róluk. Minden a 350 milliárdból összeálló, sejtből összeálló emberről. És fölteszem a kérdést, mit gondolnak, hogy egyetlen egy sejtet, ha a mai technikával elő akarnánk állítani, az az egy sejt mekkora lenne? Akkora, mint a földi golyó. Akkor mit tudunk mi a teremtett világból? Mit tudunk mi az isteni tudásból és bölcsességből? Mennyi egy ember számára, vagy éppen a 7 milliárd 100 millió ember közös tudása megközelíti el valaha is az isteni tudást? Soha. Ha ezt tudjuk, akkor kellő alázattal fordulunk a teremtett világ felé. Én a teremtőtől, mint önök, mindannyian egyéni képességet, egyszeri létet itt a földi létbe kaptunk, és mindenki a teremtő akaratából, ha betölti a küldetését, akkor miért él? Másért, a családjáért, a gyerekeiért, a szüleiért, a
kisebb-nagyobb közösségért, nemzetért, és az egész föld minden élő lényéért, mert szolgálatra küldött az Úristen bennünket ebbe a földi létbe. Szolgálatra, és nem kenyérésre. A szolgálat az azt jelenti, hogy áldozatot kell hozni, mert áldozat nélkül nincs előrelépés. Nem értünk áldozni, hanem a teremtett világért, Istenért áldozni. A világ összekeveredett, főleg a francia forradalom óta, mert megpróbálták Isten letaszítani a trónjáról. És az ember a helyébe lépne, mert mi emberek mindent tudunk teremteni egy új világot, nem tudunk teremteni új világot, de ha nem kellő alázattal változtatjuk meg a földet, akkor tönkretesszük és elpusztítjuk. Higgyék el, önök közül többen hallottak rólam, én a Teremtőtől kapott talentumot a gyógyításra kaptam. Mert meghallottam a Teremtő hívását. Az itt ülő ifjaknak, középkorúaknak, de a legidősebbeknek is mondom, ez a hívás bármikor megérkezhet, mert micsoda különbség robotos munkát végezni, vagy a hivatás szerint élni. Aki meghallja a hívást, annak hivatása lesz. Akinek hivatása van, annak legnagyobb öröme a munkája. Láthatták kicsin gyermeket kezébe tartva a hivatását gyakorolta tiszteletesné asszony, és milyen gyönyörűséget varázsolt önöknek a szolgálatában. És minden gyermek, aki Istenhez közelít, lépésről lépésre kell megtanulni Isten létét, és ez öröm. Teremtő azért küldte egyszülött fiát ide a földre, hogy elhozza az öröm hírt. Mi keresztények a legnagyobb kegyelemben részesültünk, mert hozzánk Isten fia szól, Jézus Krisztus. Többen úgy tudják, hogy az Én mi atyánkom című verset, azt én írtam. Így jelent meg interneten, meg sok helyütt. Én az első könyvemben elmondtam, hogy én azt egy pedagógustól kaptam, egy 84 éves tanárnőtől. Én csak továbbadtam, és ez az imádság, ez a gyönyörű Én mi atyánkom természetesen mindenkinek olvasható, olvasandó, mert mindenkinek a sajátja. Közben bejelöltem a könyvben az Én mi atyánkomat, és ugye ez a probléma, amikor mikrofon tart az ember, ellapozódott a könyv, és kérem egy pillanatra az önök türelmét, mert a templomban mivel is kezdhetném a mondandómat, hanem a mi atyánkkal. A mi atyánkkal, mégpedig a magyar mi atyánkkal. Köszönöm a türelmüket, visszalapoztam. Ezt a magyar mi atyánkot lehet, hogy önök közül egyesek olvasták, vagy hallgatták. Ez Szedetics Jenő, magyar mi atyánk. Nem szeretnék ilyen televíziós eszközökkel élni, de bólincsanak úgy Székelyember módjára, akik ismerik, hallották ezt a mi atyánkot. Jó, így, hogy lássam, akkor érdemes elmondani, mert olyan sokan nem olvasták. Ez így szól. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben,
tarts meg minket szeretetben. Áldott szemed ne vegyed le rólunk, akkor se, ha méltatlanul szólunk. Tudjuk, sokszor panaszos az ajkunk, kereszt súlya nyomokat hagy rajtunk. Bűneinket ne ród fel, ó nékünk, légy fizetett érte magyar népünk. Szenteltessék meg a te neved, a bölcsőinktől a sírunk te veled, igaz magyar hitben megmaradjunk, magyar voltunk mellett hitet valljunk, ne foghasson rajtunk, mi idegen, áruló köztünk sose legyen, hű gyermekként kövessünk téged, és örökké áldjuk szent nevedet. Jöjjön a te országod, legyen velünk atyai jóságod, minden magyar szerte a világon, térdre bújjon, hálaadó imában. Add, hogy egymás kezét megtaláljuk, kopogtató testvért ki ne zárjunk, fülünk úgy figyeljen magyar szóra, mintha hozzánk édesanyánk szól. Legyen meg a te akaratod, harangok hirdessék diadalot, jóság lakjék magyar szíveinkben, örömöt teljék gyermekeinkben, add közülünk egy is elnevesszen, minden útjuk te hozzá vehetesen, magyar honban, idegen világban, tartsd meg őket örök Magyarországon. Add meg a mindennapi kenyerünket, lágy eső önt össze földjeinket, éltető nap arany napsugára, áldást hozzon a magyar hazára. Szőlőt roskadjon minden hegyhán, virágnyíljék merre csak szemlán, legyen bőség halakban, vadakban, gyermekáldás a magyar falvakban. Bocsáss meg bűneinket, kínzó súlyuk régen gödör minket, szent országon fordíts felünk népre, engeszteljen népünk szenvedése. Tiszatáján, nagy pontalanságban, fényes Erdélyben és Vajdaságban, simogasd meg fájdalmas orszánkat, őrizd, védje magyar hazánkat. Ne hagyj minket kísértésbe, szállj bennünket jóságos szívedbe, hagyjál nékünk édes békességet, barátunknak minden nemzetséget. Add, hogy minden népnek világában gyarapodjunk javakban és számban. Magyarságban legyünk bátrak, hűek, bajban sose legyünk kisítőek. Tied az ország, a hatalom és a dicsőség. Mindenható hatalmas Istenség, kérünk, hallgassd meg esdeklő szavunk, lássad, milyen nagy szükségben vagyunk, széttépett honunkban népünk zokog, megkínzott arcunk könnyektől ragyog. Hallgass meg hús, könyörgő imánkat. Ó, add vissza nagy magyar hazánkat. Ámen. Ez a Szeperics Jenő, a mi atyánk sorait idézve a könyörgésüket fogalmazta meg. Képzeljék el, hogy ott a Csonka hazában 1956-tól a mai napokig több mint 7 millió magyar magzatot pusztítottak el, csak az orvosok, abortusznak. A legnagyobb szentség az élet szentsége. A legnagyobb örök a gyermekörök. Felejtsék el ezt a sátáni megfogalmazást, hogy az asszony terhes, a gyermek nem teher, hanem áldás. Vegyük vissza régi magyar szavainkat. Az asszony nem terhes, hanem áldott állapotban van. A szíve alatt a magból a magzatát
hordozza. És az asszony nem teherként kell, hogy viselje az áldást, hanem várni kell a gyermeket, és ezért a magyar asszony várandós. Várandós, aki egy új életet hoz létre. Gondolják el, hogy mekkora áldozat a szülőktől gyermekek, itt ülnek gyönyörű édesanyja és édesapja lemondott fele életéről. Hogy hívja a magyar az asszony házasságban? Feleség. Hogy hívják az ember házasságban? Férj az valamikor fél volt, de ha elmennek Csángóföldre, hogy hívják a férjet? Feleség. Két fél alkot egy egészet. Emlékeznek? Klónozásról beszéltem. A klónozás azt jelenti, hogy bármelyik sejtből egy hasonló más, nem azonos, hasonlít hozzá, de más tudunk előállítani. Félek, hogy már elő is állították az emberi klónt is, de a Teremtő hogy biztosítja azt, hogy nincs két egyforma ember a 7 milliárd 100 millió ember között. Nincs két egyforma. És ezért minden ember, aki ül, asszony, egyszeri, soha nem volt, és soha nem lesz csoda. Minden ember egy csoda, mert az édesanyától és az édesapától fele részben kapja az örökítő fehérjéket. Ezt az orvostudomány géneknek hívja. Ne foglalkozunk vele, de az a lényeg, hogy a testi sejtjeink 46 párból épülnek föl, ebből az örökítő fehérjéből. A Jóisten azt megfelezte, felét adta a férfinak, ez a spermiumban van, fele van a nőben, ez pedig a petesejben van. És jön a következő csoda. A petesej, az a nő születésékor ott van a petefészekben. Tehát amikor megszületik egy nő, akkor minden petesej ott van egy fészekben. A férfi ember pedig, ahogy éli az életét, ha éppen részegségben nemzette a gyerekét, akkor ő befolyásolja a született gyermek egészét. Ezért nagyon nagy felelősség nemzeni a férfi embereknek, mert a felét ő adja, és a mindennapos változásokat a hím-ivar sejtek magukba hordozzák, és a Teremtő olyan bőséggel áldotta meg a természet okán, hogy 15-20 millió férfi ivarsejt közül egy éri el a petesejtet, egy, melyik a legerősebb, a leggyorsabb, a legrátermettebb, a 15 millióból, és amikor az ember kiveszi Isten kezéből a nemzést, és néhány hímivarsejt bele injekciót a petefészekbe, a petesejtbe pontosabban, akkor lehet, hogy az a hímivarsejt ebben a 15 milliós küzdelemben az utolsó helyen áll volt. És mit teremt az ember? A természetes kiválasztódás. Kizárva lehet, hogy beteg gyermeket. És akkor csodálkozunk, hogy ez a világ romlik, és korcsosodunk. A Teremtő Istenhez minden vonatkozásra vissza kell térni, mert ha emberre figyelünk, a politikára, ugye, az emberiséget megpróbálják a hatalmasok, az uralkodók megosztani. Megosztják nemzetük szerint, megosztják nyelvük szerint, a nemük szerint, ugye, férfi, nő, fiatal, öreg, fekete, fehér, barna, sárga. És Isten házában mondom, megosztják vallásuk szerint is. Tessék csak figyelni erre a két magyar szóra. Hit. Hinni Istenbe kell.
Egy Isten van. A vallás, ahogy a magyar nyelv mondja, én megvallom, hogy melyik vallási közösségbe akarok tartozni. Azt az ember eldöntheti, vagy szülei, hogy milyen vallást, hogy vallom meg az Istenítenek. De nem lehet elválasztó vonal a vallás, mert Isten nem tűri a megosztottságot. Egy Istenünk van, egy életünk van, egy nemzetünk van, ez megosztható. A pártok, benne van a szóban, darabolják a nemzetet, mert részt képviselnek. Egységes nemzetre van szükség, aki visszatalál az Istenhez, mert Isten nélkül ez a világ elpusztul. Ahogy mondtam, a Teremtő akaratából én szívgyógyásznak küldettem a világra, és néhány dolgot ebből a gyönyörűségből azért említek meg, hogy utána levonjam az eredményt. A szívük a fogantatás után a harmadik, negyedik hétben elkezd dobogni. Utána még 9 hónapból, 8 hónapot töltünk az anyaménben, de a szívnek dobogni kell. Ezt akkor még úgy hívják, szemmel nem is látható, a szívcső elkezd pulszálni. Meddig kell a szívnek dobogni? Életünk végéig. Mikor pihen a szív? Mikor pihen az agy? Az agy akkor pihen, ha elvarszak. Mikor pihen az iszomzat? Ha dolgoztak, elfáradnak, megpihennek. Mikor pihen az emésztőrendszer? Hát, ha elrontják a gyomrukat, sokat esznek, sokat isznak, akkor 2-3 napig megpihentetik, és meggyógyul. És a szív mikor pihen? 2 ütés között. Ha ezt tudják, akkor azt is tudják, hogy minél gyorsabban ver a szív, annál kevesebbet pihen. A Teremtő a nappalokat és éjszakákat adta, elválasztotta a nappalt az estétől, mert a nappal a munkálkodás, az este a sötét, a pihenés időszak. Csodálkoznak kegyelmetek, hogy a szívüket tönkre teszik, amikor besötétedik, akkor kezdik második életüket, de nem akármilyen, mert izgalmas filmek, fölösleges politikai veszekedéseket várnak, és fölizgatják magukat, és a szívük erős dobog, és a pihenésből veszi el az időt. Na már arról nem is beszélek, amikor férj és feleség, amikor nézi a politikusokat, vagy ezeket a műsorokat, akkor elkezdenek vitatkozni, ki mit látott, meg kinek van igaza. Ugye a házasságokban mindenki tudja, milyen dolgokon vesznek össze, ki hogy hallotta, ki mit látta. Én nekem lenne kérésem önökhöz. Legyenek kedvesek a következő beszélgetés során így megállni, bemenni a fürdőszobába, és megnézni az arcukat. Az arcuk piros, ha van otthon vérnyomásmérő, mérjék meg a vérnyomásokat, az fölmen, a pulzusokat ki tudják tapintani, hevesen dobog a szívük, és mi a megoldás? Kideríteni, hogy kinek van igaz. Ismerek olyan családot Magyarországon, ahol az apa kommunista volt, az asszony fideszes, a gyerek meg jobbikos, és azt se tudták eldönteni, melyik tévéműsort néztek. Aki megteheti, már 3 tévé van, hogy mindenki a maga műsorát nézze, de összevesztek a családi asztalnál, kinek van igaza. Kinek van igaza? A Teremtőnek, Krisztusnak. És ő mit mondott nekünk? Szeressétek egymást, ahogy én szerettelek benneteket, úgy szeressétek egymást. Van olyan dolog, ami a szeretetnél fontosabb, az egészségükkel játszanak, ezért nagyon kérem, hogyha napközben össze is zörgül, soha ne feküdjenek úgy le, hogy bocsánatot nem kérnének a
társuktól, az édesanyjuktól, édesapjuktól, gyermeküktől, a szülők, mert nem biztos, hogy alkalmat kapnak arra, hogy a jó Istentől bocsánatot kérjenek. Meg házastársuktól, meg gyermeküktől, vagy szüleiktől. Mert ez a legnagyobb bűn, ha magunkkal visszük, ami a haragot, a gyűlölet. Tessék csak figyelni. Apámat, anyámat megbántották, elvették országomat, megaláztak. Hadd ne soroljam, gyűjtöm ez a gyűlölet, a fájdalmat, amit nem tudok kiadni, és hogy szól ez a szó? Gyűlölet. Nem őt, akit gyűlölök, magamat ölöm meg. Mert a gyűltés, a rossz összegyűjtése engem öl meg. És a szeretet, a szer az találkozás. Ugye a legegyszerűbb találkozás az elemi találkozás, a szerelem. A szerelem két ember találkozása. A szer, az ünnep, a találkozás, az mit csinál? Szer, etet. Tehát aki szeretni tud, az eteti a lelkét, eteti a szellemét. A gyűlölet megöl, a szeretet megment. Orvosi kísérletet mondok el, az idő rövidsége miatt nagyon egyszerűen, de higgyék el, mindenki megérti. 20-30 embert leültetett a tudós társaság, és korábban csak a vérből lehetett az úgynevezett ellenanyagokat, immunanyagokat kimutatni, laboratóriumi módszerekkel. Elmentek a laboratóriumba, vörösvértes, fehérvény, koleszterin, meg a többi, és az immunfehérjéket is, ami a védekező anyagunk a szervezetünkben, azt is ki lehet mutatni ilyen módszerekkel. Egészen addig még a nyálból nem lehetett kimutatni, az eredmények nem voltak egyértelműek. Mert ugye sokan annyira féltek a tűzszúrástól, hogy az megváltoztatta az immunanyag mennyiségét. De ebben a vizsgálatban 15 percet kellett egy köpni, és a köpenből a pillanatról pillanatra választott immunanyag szinten vizsgálták meg. Az volt a feladat, üljenek le, és csupa szépre, jóra, kellemesre gondoljanak, kellemes zenét hallgattak, csöndben, békességben ültek, és mit mutattak ki a laboratóriumi vizsgálatok, hogy ahogy az idő haladt, az immun, a védekező anyag szintje növekedett. Ugyanezeket az embereket leültették, és azt mondta az orvos, hogy most veszekedjenek, gyűlölködjenek, haragudjanak egymásra, szítják egymást. Ugyanígy levették a nyálat, az immunanyag szintje így csökken meredeken. Ezért mindenki, aki itt ül, gyógyító lehet. Mert a szeretettel már az anyagi világban is be lehet bizonyítani azt, hogy a szeretet növeli az immunitást. Egy japán professzor, az ifjú hölgyek jegyezzék meg az interneten, utána nézhetek, magyar könyv is jelent meg, de az nehezen beszerezhető, de a Magyarországon minden könnyen beszerezhető. Egy japán professzor kitett egy pohár vizet az asztalra, emotomasaru. Egy pohár vizet kitett az asztalra, és arra kérte a jelenlévőket, mint az előbbi kísérletben, hogy csupa jót sugározzanak ki. Magyarul szépet és jót. Utána megfagyasztotta a pohár vizet, mikroszkóp alatt megnézte, hogy mi látható a mikroszkóppal, és mit látott a professzor úr is. Mindenki, aki megismeri ezt a kísérletet. Gyönyörű mértani alakzatokat.
Mi a gyönyörű? Ezt megint nem kell kitalálni. A Jóisten a DNS-ünkben, az örökítő fehérjében, de minden fában elküldte nekünk az aranymetszés arányát. Mi az aranymetszés arány? 1,67x1. Ha önök asztalt csináltatnak, faragnak innét, faragnak onnét, és akkor egyszer csak úgy érzik, hogy na ez a gyönyörű. Ez 1,67x1 méter. Az aranymetsző, az arany ékszerek készítésénél ezt az arányt használták. Az építészetben ezeket az arányokat használták. Ez úgy maradt meg, hogy aranymetszés. Az aranymetszés szabályai szerint a fiatalabbaknak mondom, gyönyörű fraktál szerkezetet talált Masaru, egyszerű népi nyelven, mint a jégkristály meg a hópelyhely. Csodálatos, szabályos olvasatot. A kísérletet elvégezve úgy, hogy a vizet kitette és azt kérte, hogy veszekedjenek. Tehát rossz rezgés legyen, és milyen szerkezetet mutatott a víz? Semmit. Fölfogjuk azt, hogy a vízre, a testünk is 80%-a vízből áll. A testünk a jó rezgéssel a vízben lévő szerkezetet rendezi, a másik meg szétveri. Fiatal orvos voltam, amikor azt a feladatot kaptam, hogy a gyógyíthatatlan rák egyik legborzalmasabb válfaja, a melanoma malignum, a festékes anyajegyből kiinduló rák, ma is azt valljuk, hogy nem tudja az ember meggyógyítani. És én több mint 35 évvel ezelőtt azt a feladatot kaptam, hogy a nemzetközi irodalmat tekintsem át, és ráleltem először egyetlen egy cikkre, angol nyelvű cikkre, amiben az volt, következő röviden, hogy egy középkorú asszony emlőbimbóból, a festékes részből kiinduló rák a tüdőre adott áttéteket, és amikor a sebész megnyitotta a mellkast, és szövettani mintákat készített a tüdő apró, rákos csomóiból, mivel mindegyik hordozta a ráksejteket, erre mondják, hogy nem operálható, és visszazárta, és semmiféle műtétet nem végzett. Pár év múlva, 5-6 év múlva, ugyanez a sebész egy balesetből behoztak egy nőt, és meg kellett operálni a bal mellkast, megnyitotta, és ugye a sebészek, amikor egy anyagot kivesznek, akkor egy fém jelzőt tesznek oda, hogyha megszámozzák a kivett helyeket, akkor tudják, hogy melyik rákos, melyik nem rákos, és ott látja a saját maga által berakott fém kis kapcsokat, elővetette a korlapot, és kiderült, hogy ennek a nőnek már 5 éve halottnak kéne lenni. De már az is, hogy nem halt meg, hanem ezekről a helyekről, ahol korábban ráksejtek voltak, mintát vett ki, az emlőbimbóból mintát vett ki, és sehol nem volt ráksejt. Meggyógyult. Nem gyógyította meg. 16 esetet szedtem össze a világirodalomból, mert én azt kerestem, hogy ha valamit az orvosok úgy adtak, hogy nem tudták, hogy gyógyít. Kiderül, semmiféle összefüggés nincs gyógyszerben. Nincs összefüggés orva, nincs összefüggés nemben. Egyetlen egy összefüggést találtam. Egyetlen egyet. Tesszük, mi volt ez? Mit gondolnak? Nem hallhattam meg. Ilyen egyszerű. A 6 gyerekes családanya kire hagyja a gyerekeit. Másért élni kell. A tudós nem fejezte be a munkáját. Még dolga volt erre a világban. Másokért élni szeretetből, az azt jelenti, hogy a legnagyobb betegségből meg lehet gyógyulni. Minden betegségből meg lehet gyógyulni.
kezdőorvos voltam, 2 éves orvos. És egy intenzív osztályon dolgoztam a Pécsi Klinikán, ahol egy 72 éves bácsi kezeltek a kollégák, és amikor az ügyeletesnek átadtak, én voltam az ügyeletes, az osztályvezető átadta a délutáni ügyeletet, akkor fölhívta a figyelmemet, hogy itt van egy 72 éves bácsi, erre vigyázz, mert ez az előző 2 éjszakán meghalt, egy fél egy és 1 óra körül, és újra kellett éleszteni. Az ifjú orvos, a tudatlan ifjú orvos mondta, majd én megmutatom. Mindent, amit lehetett. Beadtam, mindenre fölkészültem. Fél 1-kor kiabálnak a nővérek, doktor, jöjjön, mert meghalt a beteg. 16 beteg volt az osztályon, és mégsem azt mondta, hogy Kispista, vagy a 4-es ágyon, a beteg, mert ugye mindenki tudta, hogy ő már 2-szer meghalt. Rövidre fogom a történetet. Ez a bácsi egy nagyon rossz szokásban egymást követő 14 napon meg szokott halni. Mindig hajnali, fél 1 és 3 között. Az idős embereknek a figyelmét itt hívom föl, hogyha éjszaka, hajnalban föl kell kelni, adjanak hálát az Istennek, mert a hajnali 1 és 3 óra közötti idő a szívhalál kora. Azt gondolnánk, hogy amikor az ember fekszik, akkor pihen a szív. A gravitáció, a földvonzás, micsoda? Az, hogyha állok, vagy ülök, akkor 1 fél literrel kevesebb vért kell pumpálni a szívnek, nem kevés, mert 5,5 litert kell pumpálni percenként, de ha lefekszem, megszűnik a földvonzási erő, és az a plusz 1 literrel többet kell a szívnek keríteni. Tehát magyarul a lapos fekvés 200 évvel ezelőtt úgy hívták, hogy halálpószt, mert a régi kalotaszegi ágyakon ilyen magas volt a fejpárna, föl volt rakva, mert félig ülve aludtak, különösen az idős emberek. Tehát félig ülve aludni a szívnek pihenés. Ez a bácsi nyilván nem tudta meg a nővérek, hogy halálpózban minden éjszaka meghalt. A történethez tartozik egy melléktörténet, egy híres professzor feküdt mellette, aki mindig, amikor meghalt, meg amikor újraélesztették, ahogy tért magához, ott ült az ágya mellett, és jegyzett. Ez korbolctanász professzor volt. Ugye a korbolctanászat azt jelenti, hogy fölboncolja a halott ember, mert a halottak még holtukban is tanítják az embereket. Mert amit az orvos elnézett, nem vett észre, azt a halotton kiderítjük, és a következő betegnél elkerülhetjük. Igen ám, de ez a professzor is 70 éven túl volt, és kegyelmetek gondolkodnak a felől, hogy mi lesz 50 év múlva ott a túlvilágon. Nem nagyon. Van más dolog. És kegyelmetek 70-80 körül gondolkodnak a felül, hogy ja Isten, mi lesz majd, ha meghal? Van egy túlvilág. Mondta a pap, hogy van, de biztosan, meg hova kell? A Mennyországba, vagy a pokolba. Ezért a professzor, aki állandóan a holtak testét faktatta, ott ült az újraélesztett bácsi mellett, és mindig kérdezte, amikor visszajött honnét, arról a másik világról. És adott egy jegyzetet, amikor elment, de ez a beteg 14 nap után leszokott erről a szokáson, nem halt 3 napon keresztül, és a professzor úr, akkor egy kezdő orvosként megkaptam egy jegyzetet. Azt mondta, édes fiam, itt leírtam azt, amit a beteg mindig elmondott, amikor magához tűnt. Mit írt le a professzor? A beteg panaszkodott. Napról napra nehezebb volt. Ugye ez a defibrillálás, amikor ilyen vaslapásokkal, elektromos árammal megütjük a mellkast, az égés.
14-szerre volt, hogy többször is meg kellett ütni. Úgy nézett ki a mellkas bőre, mint az újévi sült malaci. Barna, éget, fájdalmas. Mondta, hogy nagyon fájdalmas. Megmozdult, borzalmasan fájdalmas. Büdös volt. Már nem csak a másik, magát is büdösnek érezte, az égető hús szaga, a többi betegnek a szaga. Amikor el tudtam volna aludni, akkor csipogott a készülék, amikor azt is elviseltem, akkor a szomszédányon kiabáltak, vagy meghaltam, tehát nem tudtam pihenni. De amikor meghaltam, most jön a lényeg. Minden megváltozott. Megszűnt a fájdalom, megszűntek ezek a csúnya hangok, a szakok, illatokat éreztem, gyönyörű színeket éreztem, röviden boldogságot éreztem. És akkor én, mert ezen tűrtem meg, azt mondtam, hogy de figyelj, várjál magam, a Jóistentől vagyok 14 alkalmat arra, hogy fönnmaradjon abban a szebb világban, akkor mi a fenének jött vissza? Most kegyelmet ezt, mert a legnagyobb tanítást tőle kaptam. Tudják, hogy mit mondott? Hát édesfiam, hát nem maradhattam abban a szép világban, hát nincs, aki megmetsze a rózsarugason. Magyarul feladata van még a földön. Senki addig nem mehet isteni szándékból, amíg a dolgát el nem végezte. Ez a bácsi még 12 évig metszette a rózsarugosát. Nagyon fáj, időnként nagyon nehéz. De ne feledjék el az idős öreganyám és öregapák, lehet, hogy az unokájuknak mondott egyetlen egy mondat a későbbi életüknek az alapja, és emberéletet mentenek. Ne akarjunk elmenni előtt, mint az Úr hív bennünket. Én a világot bejártam, Ausztrálián kívül mindenhol voltam, először tanultam, majd tanítottam, Amerikában, Ázsiában, Európában, szinte minden országban. Csábítottak. Nekem annyi pénzt adtak volna 84-85-ben, amikor meghívtak az Amerikai Egyesült Államok leghíresebb egyetemére, a Harvardra, hogy 2 napi fizetésem több volt az egész évig. És akkor mondtam, hogy nem tudok maradni. Kérdezték, hogy miért? Hát mondtam, mert én csak magyarul tudok gyógyítani. Mert test, a szívet meg tudom operálni. De a lélekhez, ha nem anyanyelven szólok, nem tudok szót érteni. Úgyis nehezen. A szellemmel is csak magyarul, anyanyelven tudok beszélni. Test, lélek, szellem harmóniája az egészség. És hogy milyen isteni kegyelem magyarnak születni, a Kárpát-medencébe születni, ahol a legegészségesebb a levegő, a legvastagabb a földtermő rétege a világon, annyi vízünk van, hogy többet engedünk ki a Kárpát-medencéből, mint amennyit befolyik. Mi kell az élethez? Föld, víz, jó levegő, napfény. Van ebből hiány? A legnagyobb kegyelemben van részünk, mert sehol a világon nincs ennyi. Mi a másik dolog? Mi a még fontos? Hát, hogy ez a gyerkősznek az agya jó fejlődjön. A magyar nyelv szerkezete olyan, hogy az agynak a kitaláló képességét fejleszti. Teller Ede azt mondta, ugye tudják, ő egy zsidó ember, aki Amerikába kényszerült, és az atombomba egyik feltalálója. Azt nyilatkozta, ha nem magyar lett volna az anyanyelven, akkor legfőjebb egy középszintű, középiskolai fizikatanár lettem volna. Tehát, kedveseim, a legnagyobb kincsünk, amit senki nem vehet el, akármilyen módon változik a világ, az a nyelvünk. A magyar nyelvet, aki tanítja, tanulja anyanyelvi szinten,
annak többszörös valószínűsége van, hogy feltaláló lesz. Most pedig azért, hogy mielőtt majd elbúcsúzom önöktől, néhány dolgot mondja, hogy a magyarság mit adott az emberiségnek. Fölsorolom, jó? Mert arra már nincs idő, hogy megbeszéljük, de kegyelek nagyon figyeljenek. Mert majd meg fog nyílni ez a kiállítás, ahol mindent láthatnak a csodák palotájában. Ha Budapestre mennek, könnyű lesz ráismerni, mert úgy néz ki majd, mint egy Rubik kocka. Na, ott lesz a csodák palotája, és ott megtalálnak mindent, amit én felolvasok. Mit adtak a magyarok a világnak? Abszolút geometria, acéldugó, automata sebességváltó, atomreaktor, atombomba, bakelit hanglemez, basic számítógépes programozási nyelv. Figyelem, fiúk! Benzinmotor, benzinmotoros autó, bolygókerekes sebességváltó, dízel és gázturbina, dinamo, ejtőernyő, elektromotor, elektromos fogyasztásmérő, forgókondenzátor, golyóstól. Amerikában, amikor kint voltam, akkor és mondták, tudták, hogy magyar vagyok, mondták, ó, bíró. Ez egy bíró, ugye úgy mondják az angolban. Mindenki tudta, a golyóstól egy bíró nevű ember találta ki. A gomb, gondolták volna? Hát addig még Árpád apák nem jött vissza, addig Tókába jártak meg állatbőrök és kötözték magukat a gomb. Gondolják el, hogy Kalotaszeg mennyivel szegényebb lenne gombnél. Ilyen gyönyörű gombok van. Gomb, gőzturbina, gyufa, biztonsági gyufa, irigy, hangos film, helikopter, gondolták volna, hidrogénbomba, mondtam az előbb ezt a kiváló magyar ember, holdradar, hologram, kazettás profilemez, kengyel, képtávíró, kerék, kocsi, kozmikus sugárzás, biomágnesesség, központi fűtés, léghajó, lökhajtású repülő, markológép, porcelánfajasz, porlasztó, részecskegyorsító, sokszorosító, xerox, sokszög eszterga, sötétkamras, a stresszfokant, a sejje, számítógép, most figyeljenek, szauna, azt gondolná az ember, hogy finn vagy svéd találnál. Szauna, szótavíz, sztereó rádióadás, taposómalom, tejpor, telefonközpont, televízió elve, televíziós képcső, torpedó, torziós inga, transformátor, vasút villamosítása, világító dióda, világvevő rádió, villamos gyújtóberendezés, villanymozdony, vízturbina, és sorolhatnám. Tetszenek felfogni, hogy mind ez a magyarok fejéből pattan ki és adták a világot. Hát nem kéne kiemelni. Magyarok, tessék felemelni a fejüket. Mert a nyelvük segítségével váltak ezzel, és a nyelvünk segítségével találtuk ki a teremtő akaratával. Ahogy én mondtam, én semmit nem találtam ki. Vagy tanultam mástól, vagy a teremtőtől kaptam sugallatként. Tehát én csak neki vagyok hálás. Most, oly sokszor hallottam, itt is, elfelé, de bárhol jártam a felvidéken, délvidéken, ezek a magyarok keletről bejött valami, ide hajtották őket valamikor az ezredforduló előtt. Mióta vagyunk magyarok a Kárpát-medencén? Mióta vagyunk itt? Árpád apák óta? Figyelem, tessék megnézni, döbbenetes élmény volt ez az út, mert azt hittem, hogy ott bent Csíkba, Oklándon, vagy ott beljebb Korondon újat mondok az embereknek. Újat mondtam, de kiderült, hogy ott vannak a bizonyítékok. Miről szól a bizonyíték? A világ
tudósai föltették a következő kérdést, hogy az Európában élő népek, nemzetek közül mely nemzet hordozza legmagasabb arányban a 35-40 ezer éves európai ősként. Tehát magyarul ki a legeurópai Európában? Röviden. Ezt a vizsgálatot a férfi Y-kromoszóma alapján vizsgálták. Semino, tessék fölírni, és munkatársai a világ leghíresebb tudományos lapjában, a Science-ben 2000. november 10-én jelentették meg a cikket. Nagy intézetek, amerikai, német, spanyol, olasz, román, lengyel, ukrán, magyar professzor nem volt benne, intézet se, és a kérdésre adott válasz, mely nemzet hordozza a legmagasabb arányban az ősként? A magyar. 95%. És mi a számomra nagy öröm, elmegyek Aucklandra, és Kelemen Levente tiszteletes közli, hogy 2000-ben jelent meg a cikk, 1996-ban őtőle is vettek vért, mert ez VR vizsgálat alapján történt. És Kolondon a meghívón Kál Levente elmondja az előadás után, hogy Kolondon meg ő volt az egyik véradó. Mert hogy, pontos ponthoz értünk, mert Magyar Honba külön vizsgálat volt Csonkaországban és Erdély országban. És pontosan ugyanolyan volt az arány. Tehát, drága magyar testvérei, nincs erdélyi magyar, magyar-magyar, felvidéki magyar, délvidéki magyar, magyar van. Egy nyelvet beszélünk, és a tudósok bizonyították, hogy a genetikai állományunkban is ott van valami. Ja, erre mondhatnák, ugye, aki Petőfit ismeri, vagy József Attilát, mondta, anyám ez volt, apám az, én magyar vagyok. Ez úgy kell elképzelni, hogy egy pohár tiszta vizet kiteszek az asztalra, ez a teljes génállomány. Belecseppentünk egy csepp kék tintát, milyen lesz a vízszíne? Hát halványkék. Ez a domináns kék. Azt is mondom, hogy drága szülők, hiába próbálják majd, mert felvidéken ez a legnagyobb gond, hogy már 2 magyar szülő is szlovák iskolába járhatja a gyerekét, hogy ő neki jó lesz. Nem, 5 generáció után, mint a Vezúv, tört belőle a magyarság. Nem lehet. A magyarságot nem lehet levetni. A magyarság szent adomány, a Teremtő bennünket ide küldött, nekünk itt van dolgunk, bárhogy alakul a világsorsa. Szegély Vasalberttel ugyan. Csillagok járása változó, de a kő marad, a kő marad. A víz szabad, a világ változik. Volt ennél már sokkal rosszabb. Hát képzeljék el, hogy a török túlás után Békés megyében 2 magyar számoltak össze. Kipusztították. A szerbek följöttek egészen a Balatonig. A szlovákok lejöttek egészen a Balatonig. Hadd ne soroljam, meg a Tiszán túlra. És a csillagok járása változott. De mi az, ami marad? Istenünk, nekünk nincs tulajdonunk. Hát azok a hegyek, azok nem az önök tulajdon, a birtok a legfeljebb, az Isten. Addig még itt vagyunk a Földön, birtokolhatjuk. Magunkkal nem visszük, mesztelenül jöttünk a világra, és mesztelenül fogunk elmenni. Addig még birtokoljuk, addig viszont felelősek vagyunk érte. Addig mindent meg kell tenni, hogy a teremtett világ szépsége, az Isten teremtette világ megmaradjon. Ez egy szimpatikus óra, mert megállt az idő, de nálam nem. És Szesperes úrral megegyeztünk az időszakban,
Ezért szeretnék elbúcsúzni önöktől. Vissza kell tanulni mindent, amit elfelejtettünk. A történelmünket is. Mert az a történelem, amit önökben de Csonka országa oda-haza tanítottak, az nem valós történelem. Mert mindig ne feledjék el, a győztesek írják a történelmet. Hunyadi Mátyástól Magyarország rabságba volt. Mindig a győztesek írták a történelmünket. Tessék az igaz történelmet megismerni, ma már a világháló és a világ megnyílt, a határok is megnyíltak. Tessék könyvtárba menni, tessék, aki teheti a kompjúteren ezekre a dolgokra rákattintani, ifjú hölgyek és urak, és minél többet olvassák az igaz magyar történelmet, annál büszkébbek lesznek, mert ugye kalotaszegi is jelent, csak így van. A párta, a fejdísz, sehol a világon nincs, csak magyarul. És más. Más kalotaszegen, más a Alföldön és más a Dunántúl. Színes a világ. A teremtő szándékából lettünk ilyen színesek. De az elfelejtett dolgokat vissza kell tanulni. Én, mint egy messziről jött idegen, a régi szokásaink szerint, ha eltávozott, akkor áldást mondott az őt megtisztelő közösségnek. Ez egy 300 éves gyűjtésből való áldás, amivel szeretnék önöktől elbúcsúzni, és köszönetet mondani. És mivel utána nem akarok megszólalni, ezért elmondom, hogy a Teremtő, amikor Krisztusunkat ide küldte, akkor adott néki tanítókat, tanítványokat és tanítókat az apostolok. János apostol talán egyes írások szerint Krisztus Urunk kedves apostol. Minden esetre igen hosszú kort élt meg, de János apostol életének utolsó több mint 10 évében csak 2 szót mondott ki. 2. Kérdezték. Csak a válasz 2 szó. Beszélt, csak 2 szó volt. Mi volt ez a 2 szó? Szeressétek egymást. Szeressétek egymást. És ez a legfontosabb, ami a templom üzenhet, mert az Isten üzenetében Krisztus Urunk ezért jött a világra. Ezért próbáltam megváltani a szeretettel. Ez a régi magyar áldás pedig búcsúzásunk így van. Áldott legyen a szív, mely hordozott, és áldott legyen a kéz, mely felment. Legyen áldott eddigi utat, és áldott legyen egész élet. Legyen áldott benned a fény, hogy másoknak is fénye lehess. Legyen áldott a napsugara, hogy melegítse fel szívedet, hogy lehess meleget adó forrás a szeretetedre szomjasoknak. És legyen áldott támaszt